Szeretettel üdvözöllek! Horváth Szováti György vagyok, élettájoló, és most így az év utolsó napján feltekertem ide, Sopronban, Soproni hegységben, az Asztalfőre. Ez egy kb. 500 méter magasan elhelyezkedő hely, és idáig vezet az aszfaltút. Tehát innen már csak a sárba tudtam volna fölmenni, de úgy döntöttem, hogy ezt most inkább kihagyom. Hát érdekesen sikerezett ez a jelenlegi évünk, ez a 2020-as. És továbbra is azt mondom, hogy mint amit valamikor március-április környékén, hogy összességében véve jót tett ez az egész helyzet az emberiségnek. Vajon miért? Tehát egyrészt rájöttünk arra, hogy sokkal egyszerűbben is lehet élni. Tehát rengeteg minden dolog, amit szükségesnek véltünk a mindennapi életünkhöz, az igazából nem is feltétlenül szükséges. És ezzel párhuzamosan felértékelődött az emberi kapcsolatoknak az értéke. Legalábbis számomra mindenképpen, még hogyha néha úgy is tűnik, hogy kevesebbet találkozunk másokkal. Viszont amit találkozunk, az leginkább minőségi idő. Tehát ez az, amit nekem leginkább megtanított ez az idei év. Aztán a másik az elengedés volt, amit meg kellett, hogy tanuljak. Tehát az, hogy görcsösen ragaszkodni dolgokhoz, vagy az, hogy sikerüljenek a dolgok, menjenek a dolgok magánéletben, vagy munkában, vagy bármi egyébben, kapcsolatokban netán. Ez igazából nem feltétlenül célrevezető. Hagyni kell, hogy az élet megtalálja a maga módját, hogy kialakuljanak a dolgaink, hogy jobbra forduljanak a dolgaink. Ami nagyon fontos még, és amire rájöttem, illetve megerősödtem benne, ez pedig a megelégedettség. Tehát az, hogy legyünk elégedettek, légy elégedett önmagaddal, legyél elégedett az életkörülményeiddel. Nem tudom, hogy tudod-e, de hogyha az egyfőre eső jövedelem a családodban, vagy akár saját magadnál 200 000 forint vagy afölött van, akkor te már a világ lakosságának a felső 10%-ába tartozol jólét tekintetében, hogyha 100-120 000 forint fölött, akkor pedig a felső 20%-ába. Ezt csak úgy zárójelben mondom meg. Úgyhogy igazából amíg van fedél a fejed felett, van mit enned és innod, nem kell aggodalmaskodnod azon, hogy hogyan fizesd be majd a csekkjeidet, és vannak barátaid, nem sok, de van azért néhány, vannak emberi kapcsolataid, esetleg még rokonaid is, édesanyád, édesapád él, egyik vagy másik, vagy akár mindkettő, akkor hidd el, hogy nagyon-nagyon szerencsés ember vagy. Szóval ez lett volna a megelégedettség. És igazából, ami nagyon fontos, amit én szeretnék erre a jövő évre kívánni, az az, hogy legyen egy szeretetteljes éved. Kicsit elcsépeltnek tűnik, de 2 hete volt ugye az én mesteremnek a körülbelül 2020. születésnapja, vagy 2027. attól függően, hogy mit veszünk alapul, vagy 2013. nem is tudom pontosan, hogy Krisztus előtt 7-ben, vagy Krisztus után 7-ben született. Ezt valahogy úgy mindig össze szoktam keverni, de nem is ez a lényeg. A lényeg az, hogy ebben az időben itt az ideje elsajátítani a Jézus által javasolt tanításokat. Nevezetesen azt, hogy ne akarjál ártani senkinek. Tehát tényleg, hogyha a Jézusi úton jársz, akkor nem akarsz ártani senkinek, és nagy valószínűséggel nem is fogsz. Leginkább saját magadnak, tehát ezt mindig magaddal kell kezdeni. Aztán a következő szintén nagyon fontos, az, hogy tudjál megbocsátani másoknak, és természetesen magadnak is. Nagyon fontos a megbocsátás. Ha magadnak nem tudsz igazából, akkor másoknak sem fogsz nagyon tudni. És a harmadik pedig az, hogy segítsél ott, ahol igazából tudsz. Tehát, hogyha valami olyan helyzetbe keveredsz, ahol nem tudsz segíteni, akkor nem kell erőltetni, nem muszáj. De hogyha megtalálnak téged azok az események, illetve azok az emberek, akiknek szüksége van a te segítségedre, és tudod nyújtani segítő jobbodat, akkor ezt mindenképpen tedd meg. Hogyha ezt a 3 dolgot megteszed, tehát, hogyha nem ártasz másoknak, hogyha megbocsátasz másoknak, és saját magadnak természetesen, illetve a harmadik, hogy most olyan jól fölépítettem ezt az egészet, és hirtelen nem jut eszembe a harmadik, de ezt most már nem fogom kivágni. Tehát a harmadik az, hogy ezt csak ki kell vágnom, mert sajnos elfelejtettem, hogy mi a harmadik, de nem sokára eszembe fog jutni. Szóval az a lényeg, hogy mindenképpen
éljél szeretetteljes életet. Ugyanis szeretni nem azt jelenti, hogy ilyen rózsaszínű, unikornisos világban élni, ahol mindenki cuki, hanem azt, hogy jót kell akarni a másiknak. És megvan, mi volt a harmadik. Ez, hogy segíteni kell, ahol tudsz. És csak annyit, mint amennyit tudsz. Erődet nem meghaladva. Hát ezek lettek volna az én óév végi és új év elejé tanácsaim, jó kívánságaim. Szívből kívánom ezt neked a következő évre. Nem lesz könnyű menet, ezt nekem elhiheted, de álljál hozzá elfogadással és megelégedettséggel. Köszönöm, hogy meghallgattál. Szerbusz!